Sziasztok, Zsolt vagyok. A mai videóban a DIYDetailnek a Tree Sap Remover nevezetű, ilyen fagyanta eltávolítóját fogjuk kipróbálni, viszont most egyetlen autó sincs a közelemben, amin fagyanta lenne, úgyhogy ennek a gépjárműnek a tetején van valamennyi ilyen patex ragasztó maradvány, fagyanta, ragasztó, az én véleményem szerint nagyon hasonlóak. Ha ezzel megbirkózik, akkor valószínűleg azzal is megfog. A terméket majd felfújom a ragasztó maradványra, hagyom dolgozni, majd egy mikroszálassal visszatörlöm, ha esetleg szükség lenne rá, akkor több alkalommal is felfújom. Kezdjük is! No, fiúk, lányok, ez volt a DIYDetailnek a Tree Sap Remover nevezetű ilyen fagyanta eltávolítója. Hát jó néhányszor rá kellett, hogy próbálják, de végül lehozta a ragasztó maradványokat. Szagát nem érzek semmit, úgyhogy hát azt mondanám, hogy tehát jól működik, azzal nincsen gond, csak valószínűleg azért nem szedi le egyből, mert azt írja egyébként, hogy a műanyagon gumin is működik, tehát gyanítom, hogy akkor nem lehet annyira hirtelennyiben erős, mert akkor valószínűleg megtámadná ezeket is, de mondom, többszöri próbálkozásra lehozza. Meg hogy egy kicsit ott tudtam hagyni áztatni, ugye a mikroszálas kendő, hogy kezdett átnedvesedni, ott rajta hagytam, akkor persze
jobban le tudott jönni a motyó. Úgyhogy nyugodt szíve tudom ajánlani, jó a cucc, majd lehet valamikor fagyantán is kipróbáljuk, ha egyszer kerül hozzám fagyantás gépjármű. Úgyhogy ezzel a videó véget is ért, ha tetszett, küldjetek rá egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, még nem tettétek volna, és nyomjátok volna a kis csengettyűt, így nem maradtok le én is ehhez hasonló videókról. Köszönöm szépen a figyelmeteket, és kívánom, hogy legyen szép a napotok. Sziasztok!